Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság velük, hol áll a kapcsolatuk. Az én értelmezésem szerint lelkitársak lehetnek nem csak párkapcsolatban, hanem munkakapcsolatban, szülő-gyermek viszonylatban, barátok, tanárok, mindenki, aki azért jön az életünkbe, mert segíteni akar, és nem olyan módon, ahogyan mi emberi ésszel elgondoljuk, mert a segítség nem azért jön, hogy az anyagi világot azt ilyen gazdagon éljük meg jó módban, meg lustálkodásban, hanem hogy a lelki fejlődésünket segítsék, és erről nekünk legtöbbször fogalmunk sincsen, hogy mi a lelki fejlődésünknek az iránya, és mi lenne jó, mert ha tudnánk, akkor beleállnánk nagyon sokan. De nem tudjuk. Ezek a lelkitársak meg azért jönnek, hogy szeretettel, vagy éppen, hogy nem szeretettel, de erre ösztökéljenek bennünket. Úgyhogy az, hogy most ki jön, kinek az energiája, milyen lelkitársi kapcsolódásnak az energiája érkezik, erről fogalmam sincsen, de meglátjuk. Biztosan olyannak az energiája, aki a nézők közül, vagy leginkább fontos, hogy hallja, illetve ha itt vagy, akkor biztos, hogy neked is lesz benne valami olyan, amit érdemes meghallani, és minden videóm időtlen. Amikor megtalálod, akkor a tied, akkor vagy te hasonló élethelyzetben, ami egy itt elhangzott mondat, vagy az egész neked valamiféle segítséget jelenthet. Ebből a szempontból ez is egy ilyen támogató videó. Na, lássuk akkor, mit lehet tudni ezekről a lélektársaknak a kapcsolatáról. Ez a kérdés, hogy milyen az ő kapcsolatuk. Milyen az ő kapcsolatuk. Mit lehet tudni róla? Meg lehet, hogy ez egy olyan kapcsolat, ami hát így fizikai síkon inkább azt mondanám, hogy nem túl kellemes. Sokkal inkább bántásnak élheti meg egyik vagy mindkét fél ezt a kapcsolódást, mint hogy valamiféle tényleg jó lenne. Ugyanakkor pedig azt is megélheti, hogy a kettejük kapcsolódása mindig valami akadályba ütközik, mindig olyasmivel találják szemben magukat, ami tulajdonképpen egy új dolognak a bejövetelét, vagy új élethelyzetnek az elkezdését megakadályozza. Tehát, mint mondtam, ez kifejezetten egy olyan kapcsolódás lehet, ami megakadályozza őket abban, hogy tovább menjenek. De ez általában akkor van így, hogyha el akarunk futni valami elől. Amikor nem akarunk szembenézni valami dologgal, és akkor olyankor jön egy ilyen lélektárs az életünkbe, aki viszont hát ebben támogat, hogy ne fussál el, mert az nem lesz jó neked hosszú távon. Lehet, hogy pillanatnyilag igen, de akármennyire fájdalmas is most ezt megélni, maradjál benne. Nos, azt hiszem, hogy például, erre mondok egy példát, hogy mikor lehet ez. Például amikor egy párkapcsolat van, az egyik fél ki szeretne lépni, de a kapcsolatból, mert hogy nem bírja, meg olyan dolgok történnek vele, amit ő nem akar elviselni, és akkor jön valaki, egy ismerős, egy pszichológus, egy tanácsadó, vagy egy ilyen videó, és akkor azt mondja, hogy létszik, gondolkodj el végre azon, hogy hogyan jutottál ide el. És akkor elkezdi neki mondani, hogy ezt egy kívülálló hogyan látja, és akkor ennek hatására mondjuk
a kilépni szándékozó fél, az elkezdi másképp látni a kapcsolatát. Ez a jobbik eset. Ha nem így reagál például ilyen szituációban, akkor fogja, aztán kilép, és bevonz magának, vagyis bevonz. Hát mivel nem oldotta meg ezt a szituációt, ezért pontosan ugyanilyet, csak egy kicsit rosszabbat fog kapni. És ha 3-4-szer szakítunk, vagy kilépünk egy ilyen párkapcsolatból, és nem oldjuk meg a feladatot, és nem jön közben senki, aki erre figyelmeztetne, hogy mit kellene itt megtanulnunk, megcsinálni, akkor ezt a sort folytathatjuk az idők végezetéig, amíg meg nem oldjuk, és lehet, hogy 3-4-5 szerencsétlen kapcsolatunk is lesz, amire oda jutunk, hogy inkább nem, és akkor ez azt jelenti, hogy erre az inkarnációra elhalasztjuk ennek a karmának a megoldását, ennek a problémának a feloldását. Úgyhogy itt ez a személy, vagy személyek, mind a ketten valami hasonlót élnek meg. Na és akkor nézzük az utazást. Hát, bocs, az előbb csak véletlenül mondtam ezt a példát, de itt most azt mutatja, hogy itt a problémák, az akadályok az abban van, hogy van egy kiüresedett párkapcsolat, és másféle vágyak, vagy pedig az, hogy ez a párkapcsolat vagy megteljen újra élettel, vagy megteljen szeretettel, vagy arra vonatkozik, vagy az, hogy legyen már vége, ugye itt erről most nem kaptam pontos információt. A lényeg az, hogy itt most egy ilyen típusú kapcsolódásról van szó, és akkor nézzük, hogy a betegségre. Itt az, hogy lelkileg valaki belebetegedett már ebbe a jelenlegi helyzetbe, ez azért van, mert néhány megszokását, néhány szokását, megrögződését föl kellene hagyni, abba kellene hagyni, viszont ezt fél megtenni az illető, vagy mindketten, és emiatt inkább azt választja, hogy ő lelkileg meg belebetegszik ebbe az egészbe. Ez például lehet az a szituáció is, most így közben jött az, hogy amit mondtam, tehát, hogy az egyik személynek van egy párkapcsolat mondjuk, és akkor valamelyik őjük már tudat alatt elkezdett azon, vagy kihátrálni abból a kapcsolatból, és akkor érkezik egy harmadik fél, aki viszont azért jön, hogy rávilágítson, hogy most még nem léphetsz ki. Még nem oldottad meg. Ez tipikusan például egy ikellán kapcsolódásnál ez biztos, hogy egyszer, legalább egy dinamika, egy szakaszban megtörténik, ugyanis nagyon ritka az, hogy egy ilyen simán ki lehetne táncolni egy kapcsolatból, mert ugye egy ikellán kapcsolódásnál pontosan az a lényeg, hogy azt tapasztalom, hogy nagyon sok nehezítéssel küzdenek, és ez az egyik. És akkor ez mondjuk nem teljesen jó példa, de azért ez jobban szemlélteti, mert az ikelláng az nem lélektárs, hanem az más, de a köztudatban azért ez így összemosódik, és a lényeg az, hogy itt nem azért jön az ikelláng, vagy nem azért jön az a típusú kapcsolódás, az a nagyon erős, nagyon intenzív kapcsolódás, hogy ő most magával vigye, és kirángassa a kapcsolatból, hanem sokkal inkább azért, hogy rá is, vagy azt mondja neki, hogy akkor menjél vissza és intézd el. Intézd el azt a kapcsolatot, és úgy gyere hozzám, hogy azt te már letudtad, és az ott már rendben van. És a probléma akkor szokott lenni, amikor kilépünk egy kapcsolatból, az nincs lezárva, és utána
még visszajár, meg vissza tudja húzni, de ez csak akkor tud működni, vagy csak akkor ilyen a későbbiekben a második párkapcsolat, hogyha az elsőből úgy lépett ki valaki, hogy nem rendezte le. Tehát olyan, és akkor itt nem az a hibás, hogy aki, mert a régi párkapcsolat az még visszarángatja, nem. Akit visszarángatnak, ő nem volt képes befejezni, és innentől kezdve, aki segíteni akart neki, az magával húzta lefelé. És akkor itt nem az történt, hogy segítettek volna egymáson, hanem mind a kettő sokkal lentebbi lélekszintre került ezáltal, és ez nagyon fontos lenne, hogy ezt így elkerüljük, mert ennek súlyos következményei vannak a láthatatlan világban. Azon túl, hogy ezt a karmát még következő inkarnációban újra meg fogjuk kapni, tehát ez nincsen. A halállal ez nem fog véget érni. Ez akárki, akármit is gondol, ez így nem fog megszűnni. Úgyhogy jobb lenne, hogyha ezen túl lennének, de itt határozottan az látszik, hogy nem azt mondom, hogy pont ilyen szituáció, de csak ezt példaként mondtam, de dinamikájában egy hasonló helyzet van, hogy jön neki egy olyan segítség a másik fél személyében, aki ebből a szorult helyzetéből próbálja őt kihúzni. Tehát, hogy itt most egy ilyen lelkitársi kapcsolódásnak néztük meg a jelenlegi helyzetét, és akkor megnézzük azt is, hogy egyébként ők hogyan viszonyulnak egymáshoz. Tehát mit gondolnak egymásról? Kettőt kérek. Először a férfivel jelölt személy mit gondol a nőről, és a nő mit gondol a férfiről. Na, itt rákérek, mielőtt bármit mondanék, a pénzre kérnék szépen. És a hamisságra is. Azért kértem rá, mert hogy az jött közben, hogy ez mind, amit ő gondol, azt gondolja a másikról, hogy nem igaz, hamis talmi csillogás az egész, amit ő mutat, és valójában ő a háttérben ugyanolyan problémákkal küzd, mint a férfi, személy, jelölővel jelölt személy, aki lehet nő is, tehát itt teljesen irrelevánsak a nemek, tehát itt lehet férfi-férfi, nő-nő és mindenféle kombinációban. Na itt az a lényeg, hogy akit férfivel jelölök, akkor azt ti tudjátok, hogy ti kit helyettesítettetek be. Szóval itt az a lényeg, hogy a férfi úgy gondolja, hogy a nő nem az őszintét mutatja, úgy gondolja, hogy ami a nőnek érték, az valójában nem azt közvetíti. Tehát amitől értékes a nő, nem arról beszél, vagy amit a nőnek értékes számít, nem arról beszél, vagy pedig a másik esetben lehetséges az is, hogy ráébreszti ez a lélektárs, ráébreszti őt arra, hogy mi az érték, és hogy amit eddig értéknek gondolt, az hazugság, az tényleg talmi csillogás volt, és nem volt igaz. És amikor magába mélyed, akkor döbbent rá, hogy ez micsoda szerencse, hogy ő most már felfedezhette ezt a nagy eltérést vagy különbséget, és hogy például neki egy találkozás, egy ilyen, az sokkal értékesebb, mint amit korábban értéknek tartott. Na és akkor a nőnél pedig azt látjuk, hogy ő valamiféle reménykedésben van, és akkor itt is előbb rákérlek, hogy mi az a remény. Reményre kérnek szépen.
és a özvegyasszonyra is. Azt gondolja a férfival kapcsolatosan, hogy szándékosan kerüli az érzelmeket, szándékosan nem akar beleállni az érzésekbe, és inkább választja a lélek fájdalmát, mint hogy megmutassa valójában, hogy mi van benne. Igen. Ugyanakkor viszont mégis ők egymásra néznek, tehát hogy olyan, mintha ők valahol a lelkük mélyén tudnák azt, hogy itt ez a másik, az segíteni jött. Tehát, hogy ők egyfajta bizalmat élnek meg egymással szemben, és még hogyha negatív dolgokat is gondolnak egymásról, ettől függetlenül úgy látom, hogy azért itt bizalmi viszony is van közöttük. Ma megnézzük, hogy akkor mit éreznek, vagy vannak-e érzéseik egymás iránt, illetve hogyan éreznek, mert itt most azt láttam, hogy a bizalom már megvan, de mi más van még. Nézzük, hogy mit más lehet még tudni. Nézzük, mit éreznek egymás iránt, kettőt kérek ismét, a férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Lehet, hogy a férfival jelölt személy úgy gondolja, hogy a nő megjelenésével elveszít valamit a múltjából, elveszít valami értékeset. Na de mi ez itt? Mi ez a veszteség? Mi az, amit ő elveszít? Hoppá. Hát elképzelhető, hogy azt arra döbben rá, hogy egész életében azt hitte, hogy a családja szeretete az olyan feltétel nélküli, és olyan, mintha most így rádöbbenne arra, hogy ez mind hazugság volt, és ez a szeretet, ez csak ilyen látszat szeretet volt, és ez ilyen nagy veszteséget, nagy csalódást okozhat a férfinak, ugyanakkor pedig jó is, mert hogy megtapasztalja, tehát ezt csak úgy tudja elveszíteni, hogyha megtapasztalja az igazi érzéseket. Tehát amikor a ráébredés, a csodás élmény egy fájdalom élménnyel is párosul, vagy társul, és ő valahogy ezt éli most meg, és ezt az érzés van benne így a lelkitársával kapcsolatban. A női személyjelölővel személy esetén pedig nagyon bizonytalan a vágyait illetően, és akkor a vágyra kérnék szépen. Bíróra is. Mert attól fél, vagy az olyan, mintha ilyen emlékképek jönnének elő, hogyha ő a vágyait megmeri élni, akkor olyan dolgokat kell neki kimondania, akár magának is, ami fáj. És akkor, ha magának, akkor a másiknak is. Vagy ha a másiknak szeretné mondani, akkor ezt saját magára is igaznak kell venni, és akkor az saját magának is fájdalmat okoz. Ezért például itt azt érzem, hogy az ő érzései azok azért bizonytalan benne, hogy most mit csináljon, hogy most elhiggye, kimondja, vagy pedig inkább tartsa meg magának, és hát
söpörje a szőnyeg alá, üljön rá, rakja el kis dobozkába, aztán majd egyszer, hát ha jó körülmények lesznek, és akkor majd előveszi. Tehát ez ahogyan egyébként az életünket is éljük. Most itt olyan, mintha a férfi viselkedéséből felismert volna egy mintát, amit szíve szerint elmondana, de nem teszi. Mert ha ezt megteszi, akkor visszakapja azt is, hogy de hát te is ezt csinálod, és azt meg nem akarja. Mert akkor be kellene látni, hogy ő is ezt csinálja, és akkor neki is szembe kellene nézni, és akkor arról beszélnie kellene, és az fájdalmas lenne, úgyhogy nem. Ezért bizonytalan, hogy nem, ezt akkor nem biztos, hogy bevállaljuk. És itt most nagyon érdekes így az ő érzésviláguk egymással kapcsolatban, de mindenképpen úgy ezt keltették egymásban. Na, meglátjuk, hogy hogyan folytatódik ez a kapcsolódás. Tehát mit lehet tudni erről a lelkitársi kapcsolatról a következő 1-2 hetes időszakban, hogyan folytatódik ez a dolog közöttük, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogyan folytatódik. Úgy látom, hogy stabil marad ez a kapcsolat közöttük, ez a lelki kapcsolódás. Időnként lehetnek ilyen fellángolások, vagy ilyen erőteljesebb megnyilvánulások közöttük, de mégis ettől függetlenül úgy látszik, hogy azért ez egy stabil, hosszú távú és mély kapcsolódás marad közöttük. A házasságra kérnék szépen, amiben nagy része lesz a szeretet és annak a megmutatásában, a megnyilvánulásában, ami elképzelhető, hogy kicsit, nem kicsit, hanem nagyon másképp is lehet, mint ahogy eddig volt, legalábbis kommunikációs szinten mindenképpen. Tehát itt az előbb a nőnél láttuk azt, hogy ő nem biztos, hogy elmondja azt, amit ő érez a másikkal kapcsolatosan, vagy ami föltámad benne, vagy gondolat keletkezett benne, és elképzelhető, hogy azért ezen változtatni fog a jövőben, és akkor most a váratlan örömre kérlek szépen. Igen, erre gondoltam, hogy függetlenül attól, hogy úgy dönt, vagy úgy dönthet, hogy fél és inkább nem akar beszélni erről, és a háttérbe akarja szorítani azokat a gondolatait, amik feljönnek, de ez nem fogja, tehát nem fogja őt békén hagyni, hanem újra és újra arra készteti, hogy akkor legyél már őszinte. És akkor akkor így kapcsolódik ehhez a részhez, hogy változtatnia kell a kommunikációján, és valahogy azon fog gondolkodni, hogy hogyan tudja elmondani ezt, ami benne van, olyan módon, hogy az ő saját magát a legkevésbé sértse meg, tehát ő maga ne sérüljön annyira. Úgyhogy ezt mutatják a lapok a következő 1-2 hetes időszakra ebben a kapcsolatban. Nagyon érdekes, és nagyon jó lenne, hogyha ez tényleg sok mindenkinek adna valamiféle támpontot, hogy vannak ilyen kapcsolódások, és ezekből van kiút, és ezek nagyon fontosak, mert tényleg karmikus terheket tudunk lerakni, hogyha ebbe beleállunk, és ne féljünk ezt megtenni, ne féljünk azt magunkban elsősorban megtenni, a szégyenünket, a bennünk lévő szégyenkezést, azt mindenképpen azon dolgozni kellene, mert az egy mások által ránk projektált valami, illetve úgy gondoljuk mi. Azért szégyenkezünk, hogy valaki más mit gondolna rólunk, és akkor itt benne van a megfelelési kényszer, mert hogy annak idején például a szülők mit gondoltak, és akkor ebből mi milyen következtetést vontunk le.
és így egy lelkitársi kapcsolódás ezt erre rá tud mutatni, hogy azért nem tudunk egy párkapcsolatból kilépni, mert, és akkor itt egy csomó minden lehetséges, erre nagyon jó a belső gyermekgyógyulás, de aki például az Ikerláng kurzusra, workshopra eljön, és utána részt vesz az Ikerláng felkészítő kurzuson, ami egy fél éves, annak része ez a belső gyermekkel való munka, mert ott két síkon párhuzamosan történik majd a kész felkészítés, és ennek egyik eleme ez a belső gyermek munka, hogy a mindennapjainkat boldogan tudjuk megélni. Ez a lényege ennek a belső gyermek kurzusnak, amit én csinálok, és szerintem akikkel együtt dolgozom ezen, vagy ebben, azok jól élik meg nagy változásokat, nagyon pozitív változásokat élnek meg az életükben, úgyhogy javaslom, hogy gyertek a workshopra, vagy a kurzusra, bármelyik jó. Na, akkor köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy megírjátok a kommentbe, illetve a lájkot és feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!